...1989 óta vagyok rendszeres vásárlója, későbbiekben előfizetője az önadózónak. Pénzügyi tanácsadóként azért szoktam a céges ügyfeleimnek ajánlani az Önadózó című újságot, mert ez az az újság, ami alapvetően az adózók oldaláról fogja meg a kérdéseket, nekik segít abban, hogy csak annyi adót fizessenek, ami feltétlenül szükséges, és pénzügyileg optimálisan tudják a cégüket kezelni. Azért fizetek elő az önadózó újságra már most szerintem harmadik-negyedik éve, mert nagyon-nagyon sok hasznos információt, és úgy gondolom, hogy eléggé naprakész és nagyon aktuális témákat feldolgozó cikkeik vannak, amik rávilágítanak a gyakorlati megoldási lényegre. És ami nagyon fontos számomra, hogy a gyakorlat, mert a törvényt el tudom olvasni, de nem mindig könnyű értelmezni, és a gyakorlati megoldások ezek nagyon fontosak. Mindenkinek ajánlom az önadózót, mert naprakész információkkal szolgál és magas színvonalon. Az Önadózó magazint egy abszolút naprakész és teljes mértékben szakmai háttérrel tökéletesen rendelkező újságnak találom, és nagyon sokat segít a szakmai munkámban. Vissza tudok keresni benne olyan dolgokat, amik esetlegesen adott időpontban hasznosítható, de már ugye régebben jelent meg, tehát nagyon rugalmasan lehet kezelni. Mi azért fizetünk előre az önadózóra, mert az önadózó legfrissebben és legrészletesebben és ügyfélbarát módon, vagy könyvelőbarát módon mutatja be a könyvelő irodáknak a feladatait. Dr. Szabó Tibor vagyok, az Önadózó online főszerkesztője. Az önadózó újságot a Nemzetgazdasági Minisztérium is minősítette, és a mérlekképes könyvelők kötelező továbbképzése során 2 kreditpontot ér az önadózó újság előfizetése.